Üdv prepperek! Ebben a videóban ismét egy fejlámpát szeretnék nektek bemutatni, nem más, mint a Wurkusz HD 16-os fejlámpáját, ami rendkívül innovatív, korszerű LED-del felszerelt lámpáról beszélünk, és nem mellesleg jól árasított, úgyhogy a videóban meg fogjuk nézni, hogy milyen fényképességekkel rendelkezik a lámpa, milyen innovatív kapcsolót kapott a lámpa, és valóban mennyire hatékonyan működik az éjszaka, és ilyesmi. Úgyhogy gyertek és tartsatok velem! Nos, vegyük is szemügyre a Wurkusznak a megszokott dobozát, ugye a hagyományos design, a fő paraméterek fel vannak tüntetve, ugye a spot, a távoli reflektorja az 2000 lumen, a derítőfénye 1800 lumen, a vörös fénye 130 lumen, IP66, úgyhogy nagyjából a fő dolgokat tudjuk róla, illetve az, hogy 6000-6500 kelvines a fény, tehát már egy hidegebb fényről beszélhetünk, de vegyük is ki magából a dobozból a belső dobozt, amit én továbbra is hiányolok, hogy legalább egy matricát lehetne ide rakni, úgy, mint ezt, hogy Wurkusz, mert bár nem tűnik minőségének a csomagolás, de azt kell mondjam, hogy maga a lámpa rendkívül minőségi, és rengeteg innovációt visznek bele a termékeikbe a Wurkusz cég. Na, kapunk egy használati utasítást, ugye itt is már többféle gomb kombinációban van, bár ez nem okos eszköz, de már egy bonyolultabb szerkezet, ugyanis maga a kezelése is egy nagyon érdekes módon történik, na de erre térjünk rá később. Érdekes módon kapunk egy övklipszet is, illetve a Wurkusztól már megszokott módon egy nagyobb méretű, gumis anyagú USB-C, USB-A kábelt, kapunk még hozzá 2 darab tömítőgyűrűt. Vegyük szemügyre magát a lámpánkat. Ugye ő egy alumínium ötvözetből készült lámpaház, és itt látható, hogy meg van bordázva a jobb hűtés véget. Maga ez a ami felül a fejre, ez egy nagyon jó kis gumis anyagú cucc, ami befelé és ebbe a rádiuszba tud mozogni, illetve ami még szintén tetszett, hogy szellőző is van benne, tehát maga a fejpántunk is ilyen perforációval ellátott, vagy ilyen lyukatásokkal ellátott kis gumi, de ez nagyon tetszik nekem, és ettől nagyon kényelmes is. Maga a fejpánt is szerintem egy elég jó minőségű, ezek fényvisszaverők, ezek a kis feliratok, nyilván a rejtőzködés nem segíti annyira, de egyébként jó minőségűnek tűnik. Most pedig nézzük meg a lámpánknak a fényszoróit. Ugye balra itt látható a távoli reflektorunk. Ez egy Hoch LED-del ellátott tierlencsés reflektor. Középen található a piros fényünk, ami szintén Hoch LED-del ellátott, illetve van még egy derítő lencsénk is, amint látjátok, ilyen szépen be van így barázdálva. A bekapcsolás az pedig ugye a megnyomással történik. Az eszközt egyébként le lehet billentyűzárazni, és mindjárt láthatjuk, hogy van nekünk egy töltöttség visszajelzés, ami egyébként folyamatosan világít a világítás során. És megmondom őszintén, ez nagyon el van találva, ugyanis így van a fejünkön, és a fejünkön bizony látjuk azt, hogy milyen töltöttségi állapotban van a készülékünk. Nem mellesleg nagyon bölcsen a dugajt is alulra helyezték el, a töltő dugajt. Na de a töltés majd kicsit később. Tehát van nekünk ugye ez a bekapcsoló gombunk, amivel bekapcsoljuk a lámpánkat. Egyébként, ha kétszer megnyomjuk, akkor turbofokozaton mind a két lámpánk bekapcsol. Na de nézzük azt, hogy mire is való ez a kis tekerőgomb. Ugye most jelen esetben mind a két ledünk világít, és ha elkezdem én ezt tekerni,
akkor le tudom venni, illetve szabályozni tudom a derítőfénynek a fényerejét, és akár át tudok menni a spotról, hogy csak a derítőfény. Tehát tudom úgymond leválasztani és rákeverni tulajdonképpen a derítőfényre a spotfényt, vagy a spotfényről a derítőfényt. Na most, hogyha átállítjuk mondjuk spotfényre, és szeretnénk a fokozatokat állítani, akkor a dupla megnyomással előjön a maximális fényerő, nyomvatartással pedig tudjuk a fény erejét szabályozni, mikor egyet villan, akkor elérte a maximális fényerőt, ha nyomva tartom, akkor szépen leveszi a fényerőt. És ugyanezt, ha átkeverjük akár mind a kettőre, akkor tudjuk ugye szépen fokozatmentesen állítani a fényszórónkat. Ha kikapcsolt állapotban hosszan nyomva tartjuk, akkor egy ilyen holdfény funkciót kapunk. Ez egyébként nem túl erős fény, de mondjuk teljes sötétségben ez bőven elég arra, hogy botorkáljunk, vagy akár olvassunk, ugyanis a piros fény az nem annyira alkalmas a olvasásra. Most pedig nézzük meg a lámpának a fénykibocsátási szögeit. Elsőre a tierlencsés ledet fogjuk megnézni. Ide rakjuk a szögmérőre, és látható, hogy több mint 150 fokot zár be, igazából 160-170 fokot is bezár a kibocsátása ennek a fénynek, ami látszik, hogy szép, konstans, tehát szépen derít. Tehát ez tényleg egy jól működő LED. Most pedig átcsavarjuk a reflektorunkra, hogy csak a reflektor világítson. És ide rakva a szögmérőhöz azt látjuk, hogy ez is rendkívül jól terít. Ennek is megvan a minimum 100 fokos szöge. Mellette pedig van egy nagyon erős fókuszált fényünk is. Én azt gondolom, hogy mind a két LED úgy látom, hogy helytáll közeli fénybe is. Nyilván a fókuszált fény azért ez távolabb fog világítani, mint a derítőfényben, de rendkívül tetszik az, hogy mind a kettő egész közelre képes világítani. Ahhoz, hogy bekapcsoljuk a billentyű zárat, kétszer egymás után meg kell nyomni az oldalsó gombot, és akkor lezár, ezt jelezve ezzel a két villanással is, hogy billentyű záron van az eszköz. Feloldásához természetesen kétszer újra megnyomjuk, és ahhoz, hogy átváltsunk a fehér fényről piros világításra, 3-szor meg kell nyomnunk az oldalsó tekerőgombot, és akkor így a piros fényre át tudunk állni. Ezt is ugyanúgy szabályozható fényerővel lehet úgymond szabályozni ezzel a kis tekerőgombbal. A töltés, amint említettem, az pedig nagyon praktikus módon alulra helyezték el, amit most meg is fogunk nézni, hogy milyen erővel képes, milyen sebességen képes tölteni. 5 volt, 0,8 amper, és ilyenkor a ledünk ugye piros színre vált. Egyébként lemerülőben szintén a piros fogjuk látni a szemünk horizontjába a fejünk fölött, ami szerintem rendkívül praktikus. Nos, maga az eszközünk ugye egy ilyen gumírozott tartója van, amitől rendkívül kényelmes, de ha levesszük róla a fejpántot, akkor pipalámpaként is tudjuk használni, ugyanis kaptunk hozzá egy ilyen karabinert, és így már nem fejlámpánk van, hanem egy pipalámpánk, amit bármilyen hevederre rá tudunk akasztani. Sőt, nem csak akasztani tudjuk, hanem mondjuk bármilyen fém eszközre mi ezt rá tudjuk mágnesessel rögzíteni. Tehát azért ez nem egy rossz funkció, bizony nem.
És akkor most nézzük meg, hogy milyen akkumulátor található a fejlámpánkba. Ehhez ugye leszedjük a hátsó sapkát, ott is látható, hogy aranyozott, és egy 18650-es 3000 mAh-órás akkumulátort találunk ebbe a alumínium ötvezet házban, ami nagyon precíz, tehát ez egy precíz, mint ahogy a Wurkus cég maga is nagyon jó minőségű, precíz lámpákat gyárt, mindezt jó áron. Úgyhogy most elmegyünk és megnézzük este, mit tud produkálni ez a fejlámpa. Nos, itt vagyunk terepen, és ezt a Wurkus fejlámpát fogom most letesztelni. Ugye már korábban említettem, hogy rendkívül kényelmes, tehát ha megnézitek itt a fejrészen mennyire jól illeszkedik ez a fejtámasz, és nagyon kényelmes a gumírozása, úgyhogy tényleg az egyik legkényelmesebb fejlámpa, amit tesztelhettem eddig. Most pedig nézzük meg a reflektor fényerejét. Ez ugye nem a teljes fényerő, ez a maximális fényerő, ami erre elegendő. Most pedig váltsuk át derítőre is, hogy egyszerre világítson a derítőfény, illetve a távoli fény, és jelenleg mind a két fény világít, és ez pedig a derítőfény, egyedül csak a szórt fény, szerintem ez is önmagáért beszél. Ez pedig a piros fényünk. Az volt a maximális, ez pedig itt a legkisebb piros fény. Nagyon tetszik benne, hogy nagyon finoman lehet egész pici fényt is kiadni a lámpából, tehát ami még egyáltalán nem bántó, viszont mégis a lábunk előtt valamit világít, tehát ezzel úgymond egész sötétben is lehet lopakodni és rejtőzködni. Úgyhogy tetszik nagyon ez a tekerős funkció. Nos, összegezzük a Wurkus LD16 fejlámpájáról szerzett tapasztalataimat. Azt kell mondjam, hogy az eddigi legkényelmesebb fejlámpa, amit a fejemen viseltem, ez köszönhető annak a kialakításnak, hogy itt ilyen gumis rögzítés kapott, ezáltal ugye könnyedén ki tudjuk venni az eszközünket, tudjuk pipalámpára, hevederre rakni, tehát tényleg egy multifunkciós eszközről is beszélhetünk. A fejpántja az kényelmes, nem izzad alá az ember feje, jó ez a perforáció, minőségi anyagokból gyárt a Wurkus, és nagyon jó áron, tehát hogyha utána néztek, ez egy nagyon jó árasított fejlámpa, tehát ami miatt is én kifejezetten szívből merem ajánlani mindenkinek, nem fogtok benne csalódni. A kapcsolója az egy nagyon érdekes, innovatív fejlesztés, hogy így lehet a fény áramokat váltani. Kifejezetten tetszik az, hogy a töltője alul helyezték el, a töltés visszajelzést az pedig szintén alulra helyezték el egy LED formájában, ami folyamatosan jelzi nekünk, hogy mennyi energiánk van még a lámpánkba. Tehát én azt gondolom, hogy egy jó konstrukció, nézzétek meg, a leírásba beraktam a elérhetőségét a lámpának. Mostanában a Wurkus sok akciót csinál, nézzétek meg, karácsony előtt még megérkezik, ha szeretnétek valakinek ilyesmit ajándékozni. Én azt gondolom, hogy nem fogtok benne csalódni. Úgyhogy én köszönöm szépen a figyelmet, ha nem vagy még feliratkozva és szeretnél hasonló tartalmakról videókat kapni, akkor kérlek ezt tedd meg. Ha tetszett a videó, akkor pedig feltétlen lájkold, mert ez segíti a csatornát, a csatorna elérést. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Remélem, hogy ma is egy értékes tartalmat tudtam nektek csinálni. Erőt, reménységet. Szervusztok! Szervusztok!